Üdvözöljük! A sikerközvetítő bemutatásában Uszódra kalauzoljuk Önöket. Bemutatónkban több kiemelkedő adottságú ingatlant is megtekinthetnek, valamint a települést, amely kiváló lehetőségeket kínál a vidéki életre vágyóknak. Az első ingatlan egy 190 négyzetméteres 5 szobás ház, amely tágas tereivel ideális választás lehet nagyobb családok számára, illetve vállalkozások létesítésére, ára 10.500.000 forint. A második ingatlan egy kompakt 96 négyzetméteres otthon, ideális választás pároknak, kisebb családoknak, ára 7 millió forint. Hogy miért is Uszódon lakni? Gyertek, nézzük meg! Uszód a Duna partján elhelyezkedő település, ideális választás a vidéki élet kedvelőinek. Képzelje el a friss levegőt, a csendet és a természet közelségét, mindez csupán pár percnyire a város zajától. Az itt élő barátságos közösségre és kiváló infrastruktúrára találhatnak, hiszen Uszód rengeteg lehetőséget kínál a pihenésre és a szabadidős tevékenységekre. Itt található a református templom, valamint közelében a gyógyszertár és a posta, amelyek a mindennapi életünket szolgálják. Ez a közösségi tér gazdag lehetőségeket kínál. Egy modern fitnesspark, ahol bárki formában lendülhet. Egy kiváló játszótér a gyerekek számára. A játszótér mellett található egy műfüves pálya, amely remek lehetőséget biztosít a sportkedvelőinek. De az igazi meccsek a település zöldfüves pályáján zajlanak, mivel Uszód nagy hangsúlyt fektet a sportra, saját futballcsapattal, mely kiváló eredményekkel rendelkezik. Most érkezünk az uszódi húsdiszkont és vegyesbolt elé, ahol széles termékválasztékkal várják a vásárlókat. Itt tisztítószereket, tejterméket, hűtött árukat és friss zöldségeket és gyümölcsöket találhatunk, valamint friss pékárút és húsokat. A bolt kedvező árai és barátságos kiszolgálása miatt valódi kedvenc a helyiek körében. A helyi buszmegálló a dohánybolt és az élelmiszerbolt közelében található. Legyen szó munkáról vagy szórakozásról, innen eléri úti célját. Itt látható az olcsó áruk boltja, amely széles árukínálattal és szeretetteljes kiszolgálással várja a vásárlóit. A boltban sokféle portékákat találhatunk, amelyek segítenek a mindennapi szükségletek kielégítésében. A település központjától pár perc séta, és már is a Duna partján találhatjuk magunkat. A víz csodálatos látványa és a természet közelsége lehetőséget nyújt a kikapcsolódásra és a feltöltődésre. Sétáljunk el a gát melletti úton, ahol élvezhetjük a friss levegőt és a gyönyörű környezetet. A Duna közelsége egész évben felüdülést nyújt, és remek helyszínt biztosít a piknikezéshez és a horgászathoz. Uszód számos lehetőséggel várja az itt élőket. A településen található iskola, óvoda, bölcsőde és egészségház biztosítja a családok számára a szükséges szolgáltatásokat. Az üzletek mellett autószerelő, kozmetika és garázsvásár is elérhető, ahol a helyiek vásárolhatnak. Uszód tehát nem csak egy szép település, hanem egy teljes körű közösségi élményt is nyújt. Ha bármilyen kérdése vagy problémája van az ingatlan eladással kapcsolatban, ne habozzon, hívjon bátran, itt vagyunk, hogy segítsünk.